Sziasztok! Üdvözlünk titeket a következő adásunkban. Összefoglalom gyors egy pár mondatba, hogy mit fogtok látni. Lesz egy picit több szakmai tartalom a mostani műsorban, mivel nagyon sok e-mail, illetve rengeteg kérdés jött be hozzánk, hogy mi, hogy miért. Egy picit próbálunk több szakmaiságot belevinni a dolgokba, egy-két kérdésetekre ismételten válaszolni. Lesz egy autóátadásunk, illetve a több műhelyben folyamatban lévő autókról beszámolunk, ami az előző adásban folyamatban volt, van ott is több saját autónk is, ami elkészült. Ezen kívül megyünk a BMW Fesztiválra, hát mondhatni, hogy körülbelül egy 8-10 évre folyamatos résztvevői vagyunk a Soltvatkerti, illetve már Kunfehértón megrendezésre kerülő BMW Festnek, egy picit támogatjuk is a rendezvényt idén, meg ezen kívül megyünk Olaszországba, a Gardatóra kaptunk egy számunkra nagyon megtisztelő meghívást, hogy menjünk ki, nézzünk szét, hogy a mostani tuning, illetve autós divatirányzat milyen irányba halad, úgyhogy megyünk Olaszországba is. Gyertek velünk! Jöttem vérnyomást állítani. Automata klímája tökéletesen működik, ez is szerintem azért az olasz mi voltának köszönhető, hogy nem rohadtak szét a klímacsövek, klímahűtő, stb., hogy ez a része is szerintem kimagasló. Igen, aha. Akkor ezt a felső részét is az lehet. Sziasztok! Ezt az E36 kupét azért hozták be, hogy a hátsó futóművet, illetve a karosszériát alulról kéne rendbe rakni. A következő dolgokat csináltunk rajta. Leszettük a bölcsőt kompletten, el lett küldve színterezni, az összes szilent, illetve amit lehetett, mindent kicseréltünk rajta, kivéve amit a tulaj mondott, hogy hagyjunk benne, tehát a diffihez nem nyúltunk, féltengelyeket nem újítottuk fel, amit ő kért, azt mindent megcsináltunk. Közben az alváz takarítása során különböző problémák adódtak, például egy nagy luk keletkezett, amit a karosszériás kollégák foltoztak be, illetve az akkumulátortartó tálca alatt is az akkumulátorsav, amit szétmart a hosszú idők folyamán. Az került kijavításra, utána kapott, ahogy le lett szedve minden róla, egy nagy takarítást, csiszolókorong, drótkorong, rozsda átalakító, utána alvázvédelemmel és üregvédelemmel láttuk el a kocsit. Közben a szilenteket, illetve a dolgokat kicseréltük rajta teljesen új alkatrészekkel, ami után megszáradtak ezek az alvázvédelem készlet, utána vissza lett helyezve minden a kocsira. Utána kisebb beállítások történtek rajta, próbaút után, amik keletkezett, felmerülő hibákat kijavítottuk. Az első futóművet azt nem piszkáltuk, mivel nem kérte a tulaj. A munka lényege különben ennyi lett volna, és itt az eredménye, hogyha bejössz, meglátod. A következő műhelyben lévő projektünk egy olyan E46, amiről már mondhatni, hogy szinte lemondtak, de képzeljétek el, Arizonából telefonáltak az autóra, ami az Egyesült Államokban van, nem itteni a Zala megyei Arizona. Oda vették meg az autót, egy doktor úr, aki ebbe a szegmensben mozog, az sokak számára ismert lehet, teljesen rendben kell, hogy rakjuk. Igazából ő egy ilyen visszavásárolt autónk, egy pár év ezelőtt mi adtuk el.
használgatták, aztán egy fiatalabb autó jött helyére, és ő neki lesz ilyen itthoni rohangászós autója, teljesen rendben lesz téve kaszni, motor, minden az ég adta világon. Innen is üdvözlünk, Zolikám. Elkészült egy másik autónk is, amit mondtam az előző műsorban is szó esett róla, hogy őt is évekkel ezelőtt mi adtuk el, és folyamatosan visszahordják hozzánk szervizelni. Ő is elkészült teljesen. Ezen kívül van még egy E46 M3-unk, amit szintén mi adtunk el, és ő is folyamatosan lejár hozzánk szervizre. Egy difficilent csere, meg egy-két ilyen apróbb dolog van rajta, és a mindenki számára hőn állítatott alfánk is, mondjuk már inkább a finishbe érve, itt az elmúlt héten elég sokat haladtunk vele. Ha jól emlékszem, nem nagyon beszéltem az előző műsorban, amikor egy kicsit fölvezettük az autót, arról, hogy tulajdonképpen mi baja történt az autónak. Ő egy ilyen közel 350-360 lóerőre tuningolt 155 Q4, a régi klasszikus 2 liter 16 szerep turbós motor van benne, amit a HF Integrálétől kezdve több típusba is tettek, ugyanaz a hajtáslánc, csak ez a hajtáslánc sajnos még a gyári lóerőt sem nagyon szokta bírni. Kedves unokatesómé az autó egyébként már többször fölrobbantott rajta mindent, amit csak lehetett. Volt az előző setuppal, úgy indult, elment egy gyorsulási versenyre, először leugrott a váltó, utána az osztómű, és majd a diffi ketté nyílt, akkor megbeszéltük, hogy akkor nem lesz több állórajt, nem lesz több semmi, ilyesmi. Hát de azért csak ő elmegy azért Lachházára, elnéz, természetesen trélerrel jött haza megint a kocsi, váltó, osztómű, diffi megint elköszönt. Most ismételten újraépítettük az autót, a kínai turbó az lekerült róla, kapott egy garettet, meg azért még egy pár kis módosítás lesz az autón. A SK Power csinál bele egy jó nagy alumínium hűtőt, mert voltak hűtés problémák is. Úgy gondoljuk, hogy mostanra azért reméljük, hogy kiforja magát az autó, és reméljük, nem lesz több álló rajt. Sziasztok, Grexter Csaba vagyok. Én nyertem meg ezt a csodálatos Alfa Romeo projektet, mint új gyerek. Megkaptam, rám sózták, de nem tudtak rajtam kifogni. Az autó az teljes körűen hajtáslánc felújítás lett rajta, illetve amit Peti elmondott, kapott egy másik turbót. Motorját átnéztük, tömítéseket átnéztük, itt még a hűtővel lesznek méretezési dolgok, meg kap talán egy új hűtőt. De itt elsősorban a hajtáslánc volt az, ami miatt rám lett rakva ez az autó. Teljes körű hajtáslánc csere lett benne, egy Fiat Temprából lett kiszerelve minden, egy az egyben megegyezik, hál' Isten, minden 4x4-es Temprának a hajtáslánca. Differenciál művet cseréltünk, ebben elméletileg gyárilag egy spare diffi volt, de ez egy vákumosan szabályozható vagy állítható diffizáras rendszer. Áttételezés is ugyanaz, tehát egy az egybe belement mindenféle átalakítás nélkül. A Gardan is teljes mértékben ugyanaz, tehát megfelel, bele lehet szerelni. Itt elől több gond is volt. Az osztómű el volt repedve, tehát az osztóművet cseréltük, illetve akkor, ha már így belenyúltunk, kivettük belőle a motort, és akkor a váltót is kicseréltük, vagyis hát a váltót is széjjelszedtük, átnéztük, de az hál' Isten megúszta az állórajtot. Motor ki lett véve, ezzel együtt teljes körű átnézést kapott, de szerencsére az előző felújításunk miatt rendben volt minden, majd még egy turbót fog kapni, ami most jelen állás szerint még esztergályosnál van, illetve majd egy másik hűtőt. Az első futóművet még azt is átnéztük, kapott új kormányösszekötőket, amit elég nehéz volt találni hozzá, de igazából innentől kezdve minden úgy gondoljuk, hogy rendben lesz vele. Még egy autóról nem esett szó, ami elég sokat haladt az utóbbi időben, az már pedig az M3. Sziasztok!
el vannak bújva a srácok, elég kameraérzékenyek, elég sokat haladt, benne van már a motor, illetve a beltér is elkezdődött, a beltérnek is az összerakása. Ez az autó egyébként, amit itt az elmúlt epizódokban az emelőn láttatok, egy üres karosszéria volt, sőt még múlt héten is. Belekerült a motor, már említettem, hogy azért egy elég sok technikai csemegével rendelkező autó lesz. Reigerek lesznek alatta, szekisváltó, illetve egy eredeti carbon airbox, illetve egy elég komolyan megcsinált motor, de a kollégáim tudnak erről bővebben nyilatkozni. Most folyik egyébként az autónak a kábelezése. Jó megkavarták ezt az Audi trafós történetet. Most alakíthatjuk át az egész szelepfedelet. Mindegy, ezek nem férnek el. Hála Istennek. Röviden tömören egy kicsit a motorra. Hát 717 000 darab csavar szét lett szedve. Minden egyes porcikája idézőjelben új vagy felújított. Kovácsolt belsőt kapott, hajtókarakat, dugattyút, hajtókarcsavar, nyugvó csapálcsavarokat kapott, ARP csavarokat, emelt kompressziós dugattyúkat kapott, a hengerfej teljesen felújítva, a vanosz teljesen felújítva, egy kis nyomásemeléssel, intenzívebben dolgozzon, kapott egy méregdrága airboxot, most idáig jutottunk el a motorral. Most benn van a helyén elektronika, felszerelvényezés, szekisváltó, úgy nagyjából ennyi nagy vonalakba. Meg agyalunk rajta, hogy mit hogyan kábelezzünk. Hogyha lesz benne egy AIM kijelző, power modul, elektromos áramtalanító, semmi extra. Konkrétan most tervezzük meg, hogy merre fűzzük a kábeleket, kezelőszerveket hova pakoljuk. Műszerfalat faragtuk be, egy 3x4-szer vettük vissza, hogy a vezérlőegységeket el tudjuk rejteni. Ugye a kábelek is el lesznek, amennyire lehet rejtve az alvázba. Most itt a trafókkal variálunk egy kicsit. Lámpákat szelegetjük kitaláljuk, hogy milyen világítás lesz rajta. Hát úgy nagy vonalakban ennyi, majd végülis jövő héten lesz ez egy kicsit látványosabb, amikor én is itt leszek gőzerővel, és fűzöm a vezetéket. Ez alapból nekünk nem is kéne, nem? Mint ahogy láthattátok, hogy készül egy E38-unk, ami saját, amit motorhibásan vettünk. Én nem csapkolózok a kezemmel. Egy nagyon jó vételnek tűnt, de a végére azért csak ez is, csak amaz, rengeteg pénz ment rá. Utolsó simítások vannak, a motorja az teljesen rendbe lett rakva. Egyébként vettünk bele egy másik motort, mivel a vezérműláncnak a feszítő patronja, illetve a láncvezető összetört benne, és úgy láttuk, hogy lehet, hogy jobb egy másik motort. Vettünk bele egy másik motort, amit új gyári lánc, csapágyak, minden úgy került bele, új kuplung. Egy picit ebbe is belemerültünk, mint ahogy beleszoktunk, de így gondoltam, hogy ez így lesz jó. A kocsinak a polírozása folyik, a belsejét azt teljesen felújították, Mikó Zsolték, az MMM Interior, amit nagyon szépen köszönünk ismételten nekik a példaértékű munkát. Elkészül az autó, a videóban majd látni fogtok róla egy pár vágóképet, szeretnénk egy jó fotósorozatot róla, és várja az új leendő gazdáját. Mentem vele, nekem ez a V8 kéziváltóval sokaknak nagy szerelme, nekem egy picit fura, de egyébként egy nagyon jó kis autó lett belőle szerintem. Hogy állunk, Danika? Egész jól állunk. Hát te is tudod, hogy az autó elég egységes volt azért a festése. Voltak benne sajnos elég komoly hibák, de hál' Istennek csiszolással, meg egy kis polírozással helyre tudtam őket hozni. Én szerintem nagyon jó lesz a végeredmény. Még egy másfél napos munkám van rajta, aztán mehet az új gazdának. Csak hogy nagyjából képben legyetek avval, hogy mit is csinálunk. Beszéltük, hogy azért a mostani műsorban egy kis szakmaiságot is próbálunk belevinni, mivel rengeteg kérdés jön tőletek. Danika elmondja, hogy most egy szimpla polírozáson kívül még mit csinál. Amin már volt róla szó az imént is, az autóm már volt festegetve, ez egy 20 éves autótól azért nem újdonság.
Sajnos az előző mesteremberek eléggé elbántak az autóval. Anyag az van rajta, ez az egy jó benne. Az autónak a fényezése egységes, de viszont eléggé sok volt benne a szilikonpötty, a szemét, a kráterek, stb. Karcok. És azt láttuk a legjobbnak, hogyha az autót egészen száraz 800-astól 2000-ig felcsiszoltam, utána pedig 3 és 6000-es körpapírral, vízzel áthúztuk, és utána kap az autó egy teljes nagy körbe polírozást. Majd megpróbáljuk fényképen vagy videós anyag formájában számoltetni ezt veletek, csak a fehér szín miatt ez sajnos eléggé nehézkes lesz, de a változás így is hatalmas. Végén csak az lesz, hogy megmarad cégesnek. A mostani részünk műhelyes sztoria lassan a végére ér. Egy pár dolgot még el szeretnék mondani, persze megint lesz egy picit a Kárai Peti megmondja című, meg Rohadjon meg Kárai Peti című rovat is, az nem maradhat el egyik műsorból sem. Még annyit szeretnénk a előjáróba, hogy amint ahogy ezt bevezetőben mondtam, akkor BMW Fest, utána Gardató, de remélem már mire ezt a műsort nézitek, addigra már a BMW Festen sok BMW cimborával kocintottunk, illetve bulisztunk egy jót. A Kárai Peti megmondja című rovatunk következik. Elképesztő egyébként, hogy mekkora, vagy hogy mennyi pozitív dolgot kaptunk itt. Azt hittem, hogy majd mindenki le fog hülyézni, hogy amit most szeretnénk megemlíteni, nagyon sok vállalkozót, illetve hasonló dolgokkal, és most nem csak az autókra gondolok, hanem aki vállalkozást vezet, vállalkozásnak tulajdonosa, nagyon érinti ez a történet. Ez a jó magyar munkavállalók, hogy mi is kaptunk belőle egy jó nagy adagot az utóbbi időben, és így többször megfogalmazódott bennem, hogy ugyan mi lehet itt a háttérbe az embereknek a fejébe, de nagyjából megfejtettem egyébként. Nálunk is van egy minimális, egy külföldi szót kéne használnom, csak nem tudom, hogy ide vág-e. Fluktuáció. Oké. Nálunk is van valamennyi fluktuáció, jelentsen a szó bármit is, de hála Istennek egy ilyen nagyon-nagyon-nagyon stabil és rendkívül megbízható alap háttércsapat van, amit mindig szeretnénk egy picit bővítgetni, csak mi is találkozunk olyan emberekkel, amiket nem értjük így a kollégáinkkal, így a Danika, Zoli, meg akik már hosszú évek óta nálunk dolgoznak, így széttárjuk a kezünket, hogy mikor kapunk egy üzenetet, meg bejön a srác reggel, és akkor ő holnaptól nem jön dolgozni, mert ilyen mindenféle mondva csinál dolgok. De nagyjából egyébként lehet, hogy megfejtettem, hogy nálunk például, meg olyan cégeknél, ahol egy picit nagyobb az elvárása az átlagnál, hogy ez miből fakadhat. Például nálunk azért van egy elég jó munkatempó, van egy maximális megbízhatósági elvárás, illetve maximális igényességi elvárás. Mi ugyanolyan igényességet várunk el az autószerelőinktől, a fényezőinktől, a karosszériásunktól, akár a takarító munkatársainkon át a raktárosunkon, mindenkinek a lehetőséghez képest 100%-ot kell nyújtani, és lehet, hogy azok az emberek, akik egy bizonyos szintű katyvaszos életet éltek, illetve egy bizonyos szintű igénytelen életet, amit egy nagyon alap mérföldköve vannak az emberi vagy a munkavállalók igényességének, mindig a kocsijukat, illetve a cipőjüket szoktam nézni, hogyha már valaki olyan autóval jön egy állásinterjúra is, ami koszos, illetve derékig van piros szimfóniás dobozokkal, meg mindenféle szeméttel telehányva, az nagyon-nagyon sok mindent elárul az emberről szerintem. Azért van már mögöttem, idézőjelben fiatalkorom ellenére azért egy szűk 2 évtized ebbe a szegmensbe, elég jól be tudom lőni, vagy igazából mindig beigazolódott azok a teóriái, mikor úgy jött ide egy srác, hogy leszakadt Opel B-korza és kilógott a lába, eszméletlen dzsuva benne,
persze lehetnek embereknek B-korzájuk, meg lehet Skoda Felicék, meg bármi, de azt is rendbe tarthatják, illetve arra is igényesek lehetnek, de mindig, amikor úgy jött ide egy ilyen ember, a környezetére is ugyanennyire volt igényes, mint például az autójára. Nekem ez egy nagyon jó ilyen mérőléc, de amit ebből ki akartam hozni, hogy én azt a dolgot fejtettem meg, hogy talán az embertípusoknak a nagy részének probléma az igényesség, illetve probléma az, hogy itt azért nálunk rend van, megkövetelek egy bizonyos szintű munkaminőséget. Én úgy gondolom, hogy ez nagymértékben meghatározza, ha lehettek egy picit nagyképű, azt, hogy hova fejlődtünk, illetve hol tartunk, és ez a fejlődés szerintem nagyon fontos momentuma, ez, hogy mennyire mit követelünk meg, illetve milyen elvárásaink vannak a munkavállalóktól. Szerintem ez nagyon sok embernek kívül esik a komfortzónáján, és azért vannak, az utóbbi időben találkoztam egyébként ilyen mondva csinált indokokkal, hogy bejött a kedves kollégánk, remélem, hogy nagyon sokan magatokra ismertek, mennyi pénzt szeretnél keresni. Ennyit. Kitaláltak egy Magyarországon, főleg itt DB-késben mondhatnám, hogy egy elég komoly fizetést. Persze, ennyi. Ja, igen, itt van, oké, menj, tankoljuk a kocsira? Persze, tankoljuk. Ja, szeretnék kedvezményes nettó alkatrészt? Persze, meg is csináljuk a kocsit, hogy tényleg mindent odaadtunk, mindenben segítettünk, mindenféle dolgot, és mégis ilyen mondva csinált indokok lettek. Nem volt az, hogy figyelj, Peti, ne haragudj, maximálisan hazudok, mert volt ilyen, aki leültetett, és maximálisan elismerte azt, ami itt van, és ő elmondta, hogy ő nem fog tudni mostanában ide felzárkózni, és bármennyire is rossz ez neki, meg hogy sajnálja ezt az egészet, úgy döntött, hogy elválnak útjaink. Baráti készfogással megköszöntem neki, azt is, hogy ennyire korrekt volt, az őszinteséget. A mai napig egyébként nagyon jó a kapcsolatunk a sráccal, rengeteget beszélünk, csak úgy gondolom, hogy azoknak az embereknek, akik nem ilyen helyről jönnek, nem ez nekik a megszokott a tisztaság, rend, pedantéria, illetve a maximális egyenesség, az nálunk nem tud labdába rúgni, mert egy idő után neki ez terhes lesz. És talán szerintem azért vannak ezek a mondva csinált indokok, illetve mellébeszélések. Vannak olyan kollégáim is, egyébként például Danika ennek az élő példája. Az elején ilyen dolgok, olyan dolgok, beszélgettük, mibe fejlődjünk, stb. Azt hiszem, hogy nálunk volt talán valami húsütés vagy stb. Egy pár stresszoldó ital után egy nagyon-nagyon jót beszélgettünk, és elmondta, hogy tulajdonképpen ez mennyire az ő javára válik, hogyha ne adj Úristen évek múltán is, vagy holnap, vagy bármikor elválnak az útjaink, ezt a dolgot ő viszi magával, amit itt nálunk látott, megtanult, és hogy ez számomra annyira pozitív volt, hogy fölérte ésszel, hogy ezt utána én nem fogom tudni elvenni, hogy ő is ebben egy magasabb szintre emelkedik, mint a munkájába, és én nekem legalábbis azt mondta, hogy a magánéletében is egy óriási változást hozott. Röviden ebben ennyit szerettem volna mondani ezekkel a jó kis magyar munkavállalókkal. Egyébként az utóbbi 1-2 hónapban rengeteg pozitív dolgot tapasztalok, mármint borzalmasan fejlődünk munkavállalók terén, rengeteg megkeresésünk van, maga a fényező részlegünk is fejlődött, a műhelyünk is fejlődik, úgyhogy tulajdonképpen nem is állt nagyon szándékunkba felvenni embert, de tényleg rengetegen jelentkeztetek, amit ezúton is köszönjük szépen. Egy picit egyébként már ilyen takarékrángra akartam venni a Car Exkluzívot, mert több más vállalkozásunk is megy, de most újra rengeteg árajánlatkérésünk jön, rengeteg munkánk van, de próbálunk mindenkinek megfelelni, és most úgy néz ki, hogy már ilyen 20 fővel nyomjuk. Meglátjuk, remélem, hogy nagyon pozitívan fog elsülni. Lesz egy segítőm is, aki a cégvezetést, illetve a cégek telephelyebb irányításába fog nekem segíteni. Egy gyerekkori barátom, akivel egy ilyen közel 25 éves barátságot ápolunk, és hosszú évek győzködése után sikerült meggyőznöm, hogy dolgozzon nálunk, vagyis dolgozzanak nálunk az ikertesójával együtt. Nagyon-nagyon várom ezt a közös munkát, és meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Szerintem a
a mostani adásba, ez a műhely rész, ez ennyi. Vágjunk bele a buliba és kezdjünk el pakolni. Nálunk ez a Kunfehértói, illetve a BMW fesztiválos történetek évek óta úgy zajlanak. Az egész műhely jön le, mindenkinek, aki tud, jön, asszony, szerető, nevelt gyerek, mindenki, aki csak tud, megyünk egy ilyen 20-30-40 fős társaság, egy ilyen csapatos kis kikapcsolódást csinálunk, eszünk, iszunk, bulizunk, jól érezzük magunkat. Nálunk ez mindig így komplexen, így műhely szinten történik. Már akit elenged az asszony. Rossz helyen van. Nem baj. Nem, lámpalázos vagyok. Nem áll meg, de nem ezért vettem a metróba, hogy te beledobálgassad, és utána ilyen kátrányos szar legyen. Lettél már alkoholba áztatott? Maribó? Nem evették, nem tudja miről van. Az alkoholmáborban öntudatlan prekik. De ezt belevágott a szemét. Károly Pető most már nem rohangálzik a műsorokba, vagy a műhelybe, hanem inkább próbálunk olyan műsorokat adni, majd, ami a való életet fogja tükrözni, hogy picikét dolgozók is, hogy lássátok, hogy mi van tényleg a kulisszák mögött. Nem hallottam. Öcsi. Ja. Csöcsi. Csöcsi. Nehogy elvett már a kamerát. Szia, serpenyő mellű! Gratulálok, és köszönöm szépen a névre szóló pólót, Petya! Gratulálunk Károly Petinek is. Hol a hangulat? Ott a sátorban, mi a VIP? Jó van. Nagyon nagy parti arc. A narancsárga E30-assal Enkő Pisti! Anti! Éreztem ületke. Bocs, haver, bocs, nézd el nekem, a vagyok. Már szemem se jó.
Fekvő Anti. Ha így nézem messziről, tényleg van. Gratulálok, Antika, néztetek a fasat. Nem tudom, kiírtad, nagyon csodálni rá úgy. Akkor szeretnénk, hogyha összegeznéd a hétvégét és a hét tanúságainak a levonását, akkor tegyél egy fogadalmat. Mennyi időre? Na, ne szépíts most már ne szépíts, az előbb már elmondtad. Szülinapom még nem. Hagyjad már! Hát de az is azért. Hát ez az előbb még egy évről indultunk. Egy évről egy hónap. Pár évre. Hát akkor mondjad szépen. Pár évről 3 hét. Igen, 3 hét. És megválogatja a szavait. Ennyi. Nem tudom, mit mondjam, nem nagy hazugság lesz. Na. A szülinapomig szerintem maximum. Na, szóval annyi, hogy az előbb még azt mondta, hogy a hét tanulságaképpen, levonásképpen, tanulságként egy pár évre leteszi az alkoholt. Ebből most 3 hét lett. Csak ennyit akartam. Nem igaz, hogy a Gardatónál egy jó csapolt sört nem iszunk meg, vagy valami ilyesmi. Jó sztárok ramen. Hagyjas cseh. Egy birra morettit. Mondd ki még egyszer. Körülbelül ennyi volt ez a 4 nap, amit itt láttatok a videóban, vagy amennyire kis betekintést tudtatok nyerni. Azt hiszem, hogy a 5 kiállított autónkból 4 díjat kapott. Szeretnék megköszönni a szervezőknek, meg ismételten rengeteg pozitív impulzust kaptunk. Szeretnék megköszönni a szervezőknek ezt a csodálatos hosszú hétvégét, hogy megint erőkön felül összeraktak egy ilyen, úgy gondolom, hogy Európa szinten méltán elismert BMW találkozót. Nagy erőkkel pakolunk, és holnap irány Olaszország. Mint ahogy említettük a videó elején, el fogunk jönni a Gardatóhoz egy Soga elnevezésű autós, hát inkább egy autós találkozónak neveznénk. Azt mondják, Európa legszebb autói szoktak itt összegyűlni, csak meghívásos alapon lehet ide jönni. Hát mit nem mondjak, elég komoly hatással volt ránk a rendezvény, elképesztő sok autót láttunk, meg maga a színvonal, meg az egész rendezőség szenzációs. Nem titkolt vágyunk így ezen felbuzdulván Magyarországon is csinálni egy hasonlót. Természetesen valahogy a Kárai névhez lesz ez kötve, el is kezdődtek a tervezgetések, de erről majd későbbiekben fogunk beszámolni. Rengeteg komoly autót láthatunk, 1-2-t meg is fogunk nézni. 2 dolog biztos, hogy megfogalmazódott bennünk az elmúlt pár napban, itt ahogy az autókat és az itt eltöltött pár napot, hogy a magyar szakembereknek továbbra sincsen párja szerintem a világon, illetve a magyar nőknek meg szintén.
Az autók körülbelül azt mondhatnám, hogy a 60-as évektől kezdve 2022-ig minden, van egy 2022-es Aston Martin teljesen átfaragva már, egy szemedgyönyörködtető E23. Még jobban ihletet adott nekünk egyébként ez a rendezvény ahhoz is, hogy Magyarországon csináljunk egy hasonlót, meg hogy minél több autót elővegyünk a garázsunkból, például E23-unk nekünk is van egy pár darab, még hasonló a színe is, csak egy kicsit foglalkoznunk kellene vele, de mint ahogy láthatjátok, ez a nyugat-európai letisztult stílus, igazából egy airride, egy komoly kerék, és készen vagyunk. Van a letisztult egyedi egyéniségek másik oldala is, ízig-vérig versenyautókat, illetve teljesen átalakított autókat is láthatunk. Több kollégához is oda mentünk, autóépítőhöz, illetve autótulajdonoshoz, ami most Magyarországon nagyon napi renden van, és Váj Pista barátunk pont rettenetesen jól feszegette ezt a témát, amiben maximálisan egyetértünk vele, hogy ezeknek az autóknak a 99,9%-a papíros, hivatalos és teljesen vállalható. Ezek az autók nagy része keresztül szelte Európát, így ahogy van, hogy a Csehországból, Szlovákia, Lengyelország, Svájc, Dánia, Finnország, mindenhonnan érkező autók a bukócsővel együtt, a kétüléssel, akár ez az autó is teljesen hivatalos, hogy a mi magyar kis virtusunkban, vagy nem tudom erre mi a legjobb szó, vagy a magyar közlekedési hatóság által ismert dolgok közé ezek a dolgok miért nem férnek bele. Ez reméljük a jövőben változni fog. Mint ahogy látjátok, ez egy 348 TB. Egy videóban sem beszéltem még arról, hogy gyerekkorom meghatározó momentuma volt az ágaskodó ló. Nem titkolt vágyam még egyszer egy ilyen hasonló korabeli autót, hasonló korabeli Ferrarit venni. Az F40 igazából a nagy álmom, de ahhoz szerintem már nem fogok sose hozzájutni, de egyébként rengeteg típus megtalálható, hogy az is tetszik a rendezvényben, hogy nem ennyire márkafüggő, hanem tényleg a Ferraritól kezdve a Corvette, Merci, igazából minden megtalálható. Hol is zárhatnánk az epizód végét, ha nem egy E30 mellett. Szerintem a találkozó egyik legszebb autója, illetve E30-a. Érdekessége, hogy az összes úgymond MT2 spoiler teljesen eredeti karbonból van rajta, meg még rengeteg egyéb más dolog. Nagyjából ennyi fért ebbe a mostani adásba. Elég széles palettát próbáltunk megcélozni nektek, hogy minél több érdekes dolgot lássatok. A következő adásban rengeteg műhely tartalom lesz, illetve további kulisszatitkok, illetve szakmai dolgok. A műhelyben most is rettenetesen dolgoznak a fiúk, és nagyon komoly autók készülnek. Ezzel a mostani epizódnak a végére értünk. Bármennyire is hihetetlen, egyébként még itt is kaptunk gratulációkat a munkásságunkhoz,
Jövőre szeretettel várnak minket egy pár autóval, ami meghívás szívesen elfogadtunk, és jönni is fogunk. Mai adásban ennyi fért. Sziasztok, srácok! Mi a Gulf kenőanyagait használjuk, hogy a motor sokáig éljen. Ajánljuk, te is tégy így. Gulf Premium kenőanyagok. Élmény a motornak. Cégünk biztonságtechnikai partnere, a Pro IT Management Kft. A legprofibb beltereink szolgáltatója, az MMM Interior. Förk, tökéletesség egy pillanat alatt, minden egy kézből. Támogató partnerünk a Futuril Orosháza, a régió egyetlen Futuril márkaboltja. Mondjam? Teljesen felújítjuk, és megy az autó valamerre. Danika, húzzál már el innen. Az idegesített, hogy a szemem sarkából láttam. De most nagyon fontos epizódnál vagyunk. Nem látszódik a mini, hogy került ide a mini? Mit kell még mondani? Gyere vissza nyugodtan, Dagi! Kellemes hétvégét szeretnénk kívánni neked és a családodnak is. Szépen köszönöm, viszont kívánom neked és tisztelt családodnak. Legyen neked szerencsés a hétvége. Mit mondjak még? Hol tartasz? Sehol. Hogy nem bírom kimondani a Szerintem egy picit beszélhetünk róla egyébként. Lassan a műhelyes... Képbe kerültél, igen. Várjál. Kárai Petin. Mi volt ez egyébként? Kárai Peti megmondja, vagy mi volt? Emancipáció? Ezzel ki kell googlezni. Na. Így nem jobb? Szabálytól van, mi? Felismered? Fel. Ez olyan jó párika, hogy az csókoltatjuk a papát. Pénztárgépszálló. Én vagyok